Templomszentelésre és szent liturgiára érkeztek a hívek közé az egyházi méltóságok vasárnap Kisvárdán. Az imáron szinte teljes egészében felújított épület zsúfolásig telt meg emberekkel. A parókus elmondása szerint a hívek már nagyon várták, hogy a felújítást követően újra elfoglalhassák a templom padsorait. A templomunk ennek keretében, külsejében a homlokzatot újítottuk meg, színezést kapott, megoldották a tetőhíjazatnak a cseréjét, a tetőszerkezetnek a megerősítését, injektálással a vízelvezetés a falakból, külső-belső vízszivárgó kiépítése, dörkenlemezzel és hulei kavicssal, aztán a belső részen új burkolatot kapott a templomunk, a padok alatt új dobogó van, a falakat 3 méter magasságig szépen leverték, azt is szellőző vakolattal látták el, kapott egy festést, és az elektromos hálózat kicserélve, hangosítás, aztán ami nagyon fontos, hogy egy komoly fűtésrendszer kiépítése is megvalósult. A mennyezet falazata és ikonjai is megújultak Babics Vaszil ikonfestőművész jóvoltából. A hívek adományainak köszönhetően új oltárt és csillárokat kapott a templom, továbbá 11 darab 4 négyzetméteres ólomablak is restaurálásra került. A kisvárdai templom is része annak a projektnek, melynek támogatásával a vármegyében számos templom felújítása elkezdődhetett. Magyar-román együttműködési programból európai uniós támogatással, magyar kormányzati segítséggel valósult meg ez a felújítás is. Nagyon fontos, hogy a helyi közösségek azokat az épületeket, amelyek ősiek nemzedéken keresztül használták Isten tiszteleti közösségi célokra, azok megújuljanak, és nagy öröm, hogy egy ilyen célt tudtunk támogatni a magyar-román operatív program segítségével. Új szőnyegek kerültek az új padlóburkolatra, és az ikonosztázión alapképei is restauráláson estek át. A felújítás 17 hónapon át tartott.